Itt van velünk Kemenesi Gábor, a Pécsi Egyetemnek a virológusa, és ugye azt ígértük egy évvel ezelőtt nagyjából, hogy COVID kapcsán adunk kapaszkodókat. Azt reméltük, hogy majd lassan kikopik az életünkből, és már nem lesz érdekes téma, vagy lassan elfelejtődik, de nem felejtődik el. Itt van velünk, és még egy darabig így marad. Gábor, ha be tudod most kapcsolni a mikrofonodat, a kamerádat, köszönöm. Ez a... Sziasztok, jó estét! Ja, Gábor! Ez a, az, ami most zajlik, hogy egyre több a fertőzött, ez harmadik hullám, ez mit jelent? Hogy kell erre tekintenünk most ma Magyarországon, Európában, a világban? Hát először is én nagyon sajnálom, hogy most belepiszkítok ebbe a jó beszélgetésbe, mert tényleg egy jó beszélgetés volt. Márhogy mindenki belejött, úgyhogy gyors leszek és egyszerű. És nem véleményt mondok, hanem olyan sok nem tudomot, amit ugye a tudomány képvisel mostanában, de ezt majd jó, ha megszokjuk. Egyébként vissza az oktatáshoz, ezt is jó lenne úgy oktatási szinten bevezetni, hogy a nem tudom, az nem feltétlenül egy rossz dolog, hanem az egy irány. De visszatérve a mutációra, a mutációnál korrelációt látunk, okozatot nem biztos. Nem tudjuk, hogy van-e okozat. Az biztos, hogy ahol ez az új mutáció, és akkor mondjuk maradjunk az egyiknél most a leghíresebbnél, ami minket legjobban érint, ez a brit variáns, az látszik, hogy ahol az aránya megnő, ott az esetszámok is fölfele ívelnek. Ez persze lehet más miatt is, de korreláció abszolút látszik. És kisebb-nagyobb sikerrel nyugaton ezen átverekedték magukat, volt, akinek kevésbé sikerült, volt, akinek jobban, és elért hozzánk. Tehát így, hogy mondjam, az én szememmel erre így számítottunk, meg az összes többi más szakértő, akivel beszélek, úgy közösen számítottunk erre, hogy ez így ide fog érni. Körülbelül, mint az első hullám annak idején, úgy jól lehetett látni, hogy úgy valami érkezik. Érkezik. Nem tudom, hogy hol van itthon. Ugye a múltkor a média fölkapta, hogy Twitteren kiírtam valamit, hát nem tudom, hogy itthon mi az arány, hol tartunk. Látszik, hogy az esetszámok valamit csinálnak, de maga a variáns, ha hazai kérdés lenne most, akkor nem tudnám, hogy hogy áll. Az biztos, hogy itt van, de hogy mennyi, meg hol, azt nem tudom. Nem látjuk. És ebben mondtad a nem tudomot, de hogy van-e, nem tudom, korrekt kérdést tőlem, de mégis nem bírom megállni, hogy ezt ne így kérdezzem, hogy van tippet, hogy ez hova fog eljutni, vagy fejlődni. Szóval azért érdekes ez, mert ugye van egyfajta átoltottság most, ami még nem olyan nagyon erős, hogy is mondjam, százalékban van, és akkor megjelentek ugye hírek arról, hogy majd, hogyha ez az oltás így halad, ahogy mostanáig haladt, akkor majd én 2023 végén leszek beoltva, szóval ez még nagyon messze van. És ezzel a tempóval végül is nagyon nehezen lesz megállítható egy mutáns, egy újabb mutáns vírusnak, és ez, szóval ez a fertőzés, sőt. Hát a szörnyű igazság az, hogy nem mi leszünk 2023-ban beoltva, hanem az afrikaiak lesznek 2023-ban beoltva, akik nem tudtak, a fejlett világ abszolút el tudott kezdeni vakcinálni, és úgy tűnik, hogy idén ez le is fog menni. Úgyhogy mi idén meg leszünk, minden jel szerint, már ha csak az uniós stokkokat nézzük akkor is. De hogy mindenkit megnyugtassak, és rövidre zárjam ezt a mutáns dolgot, ugye én magam is posztoltam most, hogy itt a clickbait cikkekből 1 milliót fogunk látni mostanában. A mutációknál, amit érteni kell, abszolút számítottunk erre. Ez egy teljesen természetes dolog. Most ebben a helyzetben vagyunk, hogy terjed a vírus nagyon, és vakcinálunk is mellette, természetesen várható virológus szemmel, hogy a vírus minél több vakcinált emberrel találkozik, annál nagyobb az evolúciós nyomás rajta arra vonatkozóan, hogy kikerülje ezeket az antitesteket, amiket a vakcinált emberek szervezetébe talál magának, úgymond, egyszerűen fogalmazva. Tehát itt most még fontosabb a járványügyi kontroll, meg a terjedés lassítása, mint a vakcinák előtt, mert a vakcinák ellen dolgozunk, ha hagyjuk. Tehát ha azt halljuk valakitől, hogy hú, most már mindjárt még kicsit vakcinálunk, aztán lehet nyitni, virológus szemmel nem biztos, hogy így van. Tehát elég minél jobban leszorítjuk, annál jobb a vakcináknak, de az, hogy számítunk rá, az nem csak ilyen szempontból számít, hanem úgy, hogy azért a vakcinagyártók meg a kutatók is számítanak erre, tehát nem, ez nem annyira szörnyű, mint ahogy a médiában hallatszik. Nyilván kihívás persze, de van rá tudományos magyarázat, meg válasz, és a válasz megérkezik. Tehát most persze nem tudom nektek megmondani, hogy egy év múlva kell-e fejleszteni már a vakcinát, mert majd semmit nem ér, jó esélye nem így lesz, de nyilván bármire megvan a lehetőség. Egyelőre én virológusként azt látom, hogy bíztató a dolog, és ami jött, arra is számítottunk, még ha a kommunikációban nem is így ment át a médiában, meg hasonló helyeken. Akkor ebből nekem több üzenet is átjön, de ez talán az egyik legfontosabb az, hogy most azzal együtt, hogy már
kapjuk a védőoltást, mi aki kapja, van, aki meg még nem, de az, és már elég ideje be vagyunk zárva, de azért ebben most még ne akarjuk nagyon kijönni, sőt, keményebben fogjuk vissza magunkat, találkozásokat, egyebeket, hogy eredményes legyen ez az átolt, vagy a védekezés. Hát nagyon fontos, hogy a fegyelmünk ne lanyhuljon. És az a baj, hogy erről kéne sokat hallanunk most a tévében, hogy ez már nem arról szól, hogy szenvedjünk, meg kínozzuk itt egymást, hanem meg tényleg a vendéglátósoknak is rossz, meg mindenkinek, de tényleg a vakcinák ellen dolgozunk, és végre itt van a fegyver a kezünkbe, akkor most még ezt a picit még tegyük meg. Én, és ez most a véleményem, nekem még mindig az a véleményem, hogy az idei év az egy átmeneti év lehet, de ez nagyon kell mindenki most megint. Már megint, meg még mindig, inkább úgy mondom. És persze sok tényezős, tehát ne csak a virológus döntsön, meg hál' Istennek én nem döntök, mert én azt mondanám, hogy mindenki üljön otthon egy 3 hétig, aztán majd elmúlik, de hát ez nyilván gazdaságilag nem vállalható, tehát egy jó kontroll az úgy néz ki, hogy mindenkinek, minden értelmes embernek és szakembernek van szava, és ebből a fúzióból lesz egy jó döntés. Tehát virológusként mondom, hogy erre most azért így a vakcinák mellett nagyon kell figyelni. Köszi. Védőoltások. Sok mindent hallunk, meg tudunk, meg olvassunk róla, meg még annál is többet, mint amit, hogy hallottad, ez a minden megy róla. Te melyikkel oltatnád be magad? Én bármelyikkel, de ez most furán hangzik. Itt el kell mondanom, hogy nagyon el van rontva a kommunikációja ennek az egésznek. Tehát elképesztően, amit tudományos és tudósként maradok most itt, kutatóként beszélek, amit látok, azok a publikációk. Ha megnézem a publikációkat, akkor azt látom, hogy ami vakcinák most elérhetőek, és a palettán vannak, és ebben benne van az orosz és a kínai is, az kivált immunválaszt, jó immunválaszt vált ki. A legtöbbről van információ, hogy sejtest, antitestest is kivált, és a fázis 1-2, ugye a kínai kivételével, illetve a kínainál az is megvan, tehát a fázis 1-2 mindegyiknél megvan, és a fázis 3 a kínainál nincs meg, de egy jó biztonsági profilú használható anyag. Csak ugye elkezdték a szájukra venni emberek, meg főleg a politikusok, és az egész így átitatódott. Lehet, hogy ez nem történik meg, teljesen reálisan lehetne erről beszélgetni. Az engedélyezés megint más, de tudományos szemmel nézve azt látom, hogy így a publikációkban egy jó vakcina készítmény. És az a baj, hogy annyira rossz a helyzet, hogy mindegyik nagyon jó. Mindegyiket be lehet vetni arra, hogy az ember megússza, meg csökkentse nagy mértékben a kockázatát. Most tök jó adatok jöttek, épp már raktam ki videót Facebookra, hogy igenis látszik populációs szinten a használatuk. Ez a kiút, ez van. Tudnék itt most bírálatokat, meg fekete pontokat osztani, de maradok tényleg a tudománynál, ha megnézem a publikációkat, azok jó képet festenek. A gyógyszerhatósági ellenőrzések, meg egyebek, az más. Az más szakhatóság, nem az én szakterületem, stb. De maga a vakcina készítmény, ezek jó készítmények, amikről itt tudunk beszélni itthon. Tehát akkor ugyanolyan jó a kínai is, mint az orosz vakcina, függetlenül attól, hogy hol gyártották, mikor gyártották, és ugyanolyan jó mondjuk az AstraZeneca, a Pfizer, BioNTech. Ebben a helyzetben egy nagy igen a válaszom, mert most az a cél, hogy minél kevesebben kerüljünk kórházba, legyen valamilyen immunitásunk. Egy új vírusnál, és megint a virológus beszél belőlem, a legnagyobb baj az, hogy még csak hasonlóval se találkozott a szervezetet, hogy legalább kapaszkodhasson valami keresztreagáló antitestbe vagy valamibe. Tehát ha valaminek teljesen nulla immunitásod van valami ellen, az a legnagyobb kihívás, és most ez a helyzet. Tehát valami immunitás legalább legyen valamelyik vakcinával. Lehet, hogyha 2 év múlva, amit itt beszélgetünk, akkor már elmondom itt mindenkinek, hogy szerintem melyik a jobb, mert annál ez a százalék kicsit jobb, meg abban a populációban jobb volt. De most tényleg az van, hogy hát valami védelmünk legalább legyen. Arra sincs egyelőre kizárók, és mennek már a klinikai vizsgálatok, hogy a keresztoltások, hogy ezzel-azzal oltani. Tehát, és tök jó nagy a vakcina paletta, tehát van miből válogatni. Én biztos vagyok benne, hogy majd lehet itt kombinálgatni, meg később ezzel-azzal oltani, úgyhogy ilyen szempontból optimista vagyok. Mondjuk én mindig az vagyok, szóval ilyen így rám hallgatni nem annyira jó, de én mindig egy optimista ember vagyok, és most tényleg nagyon az vagyok. Azt kérdezte Bolyer Gábor, hogy aki be van oltva, az most védette a brit mutáns ellen, és hogy mikor tudjuk ezt meg. És Falus Feri, itt van szintén a csapatban, és azt írta, hogy a Pfizer és a Moderna talán a Sputnik is véd a brit mutáns ellen, a többiről én még nem olvastam, a vizsgálati eredményeket publikálták, hogy vizsgálati eredményeket publikáltak volna. Feri, nyugodtan, ha gondolod, kapcsolódj be a beszélgetésbe, örömmel látunk, és Gábor, te mit tudsz ezzel, brit mutáns ellen véde valami, illetve egyébként a további mutánsok ellen nyújtanak-e védettséget ezek a védőoltások, amikről most tudunk? Az univerzális választ adom meg megint, mert mindegyikről egyesével lehetne beszélni százalékokról.
A legtöbb vakcina, illetve az összes, ami most a palettán van, az a tüskefehérjének egy bizonyos állapotát fejezi ki a szervezetünkbe, vagy mutatja meg a szervezetünknek. Ez a nyitott konformációja, ez most mindegy, erre van a legjobb immunválaszunk. Tehát apró eltérésekkel, de tényleg nüansznyi eltérésekkel, meg bejuttatási technológia eltérés, meg ilyesmi, az összes nagyjából azzal mahinál. És azt is nagyon jól tudjuk, hogy melyik mutánsok, nagyon jó predikciók, meg megfigyelések vannak erre, hogyha a vírus itt-ott mutációt szed fel a tüskeférjébe, az hogyan kerül ezeket ki. Tehát erre lehet készülni, meg számítani. Az látszik a britnél, hogy ott nem annyira kerülik ki. Ugye a dél-afrikai jött szóba, hogy ott azért egy szignifikánsabb csökkenés van az antitest hatékonyságban, de ugye erről talán az elején beszéltem, hogy azért az immunrendszerünk nagyon-nagyon összetett, és bár még tényszerű adat nincs, indikatív adatok vannak csak, hogy azért a sejtes immunitás, meg egyéb immunmemória, egyéb aspektusai az immunrendszerünknek azért még ott van és segít, úgyhogy ez megint ott vagyunk, hogy bármelyik vakcina jó, mert egyelőre még nem tudok konkrétat, de az indikációk azt mutatják, hogy legalább valami védelmet ad még az új variánsok ellen is. Nyilván majd utána kell a vakcinákat is ezeknek fejleszteni, de jobb, mint a semmi, és az most kincset ér. Uh-huh. És egyébként ez meddig ér kincset? Mert ugye azt úgy, tehát te is mondtad korábbi ilyen beszélgetésünkben, és azóta mások is, hogy nem tudjuk, hogy 4-6 hónapig, 8 hónapig nyújtanak ezek a védőoltások védettséget, és mi van, ha addig nem sikerül annyira átoltani egy populációt, a magyar embereket, hogy meg lehessen állítani a vírust? Vagy szóval, hogy ez hogy működik? Hát, nagyon bonyolult. Tehát, ha csak azt nézem, hogy melyik vírust, akkor beszéljünk arról, hogy a Dél-Afrikait meg kéne állítani. Eleve egyelőre úgy néz ki, hogy mondjuk a brit variáns jobban terjed, jó eséllyel az amúgy is kiszorítaná a Dél-Afrikait, tehát itt nincs tere, úgymond. Mert a brit jobban terjed, akkor nincs hova terjedni a Dél-Afrikainak. Ugyanakkor, mivel a Dél-Afrikainak bejött a vakcina elkerülő mutáció, előbb-utóbb a brit is majd begyűjti, pont az, amiről beszéltem, hogy minél több vakcinát találkozik, azt a bizonyos mutációs pontot ő is majd magába szedi. Ez lehetséges, hogy megtörténik, de attól még megint csak ott van az az alapvédelem, amit nagyon úgy néz ki, hogy azért megvan, hiába csökken a neutralizáló antitesteknek hatékonysága. Illetve az is látszik, hogy egy vakcina jó magas antitest választ vált ki, akkor az a variánsok ellen is valamiképpen jobban tud védeni, hiába csökkenti. Úgyhogy, hogy mondjam, ezt szoktam mondani már benne a diákoknak, és mindig populációs szinten kell gondolkodni. Ezt nagyon nehéz az emberekkel megértetni, mert mindenkit az érdekel, hogy engem meg a nagymamámat megvédi a vakcina. De őszintén szólva egy járványnál, főleg itt most, a lényeg az, hogy lenyomjuk százalékosan a kórházba kerülést, súlyos megbetegedést, meg amúgy a betegség számokat. És nyilván lesznek olyanok, akik oltva lettek, és de mégis megbetegedtek, persze lesz ilyen, de populációs szinten most már látjuk Skóciából, Izraelből, hogy nagyon jól működnek a vakcinák, és ha tudományosan nézem a vakcinatechnológiákat, azért hozzák azt, amit kell. Az előbb említettél egy videót, amit ma tettél ki, és hogy új adatokat publikáltál benne. Ezek mik ezek az adatok? Nem tudok konkrétabban rákérdezni, bocsánat, mert... Hát büszke lennék, ha az én adataim lennének, de nem azok. Skóciából raktak ki előzetes eredményeket, meg ugye Izraelből folyamatosan jönnek szép ábrák. Skóciában csináltak egy nagy, sok milliós, tehát a teljes lakosságot több mint 5 millióan vannak, ebből 1,1 millió lett már beoltva, és a nem beoltottakkal szemben megnézték, hogy a kórházba kerülést igénylő megbetegedésnek az aránya mennyire csökkent az oltottaknál, és attól függően, hogy most Pfizer vagy AstraZeneca, de ez 85-94%-kal csökkent. Hát ez egy óriási dolog, hát gondoljunk bele, hogy ha most a kórházainknak a betegeiből 90% mondjuk eltűnne, nem kéne ott feküdniük, szóval hatnak. Izraelbe pedig a járvány kezdete óta először a 60 év felettiek körében tapasztalt kórházba kerülések száma lement a 60 év alattiak alá. Ilyen sose volt. Tehát az idősebbek mindig többet kerültek kórházba, és ott ez most először találkozott a két görbe, és ez lement. Ott velük kezdték a 60 év felettiekre az oltást. Úgyhogy látszik, hogy működnek. Persze jönnek majd variánsok, meg lesznek kihívások, erre figyelni kell. A járványügyünk remélem, hogy éber és figyel, és a vakcinafejlesztők biztos, hogy éberek és figyelnek, úgyhogy megint csak bizakodó vagyok. Még egy kérdés, amit nem vagyok abban biztos, hogy neked célzom, tehát hogy is mondjam, hogy mindegy, felteszem, nem írom körbe, hogy amikor kerestem a védőoltásokat, akkor rátaláltam olyan szervezetekre is, akik magáncégek, és koronavírus elleni védőoltást is ígérnek.
Korábban meg a Balkányi Laci egy beszélgetésben azt mondta, hogy felejtsük el, hogy magáncégek belátható időn belül vakcinához juthatnak, nem csak Magyarországon, hanem akár máshol is. Te mit látsz ebből, hogy van-e realitása annak, hogy magáncégek fél éven, egy éven belül, két éven, nem tudom, tudjanak vakcinát adni azoknak, akik ezért hajlandóak fizetni? Fogalmam sincs. Nem tudom ezt sajnos. Én azt mondanám, hogy nincs, de azért vannak meglepetések a világon, tehát nem tudom. Meg ugye halljuk, hogy elég sok ilyen, nem tudom, kamu vakcina van az interneten, meg ilyesmi, nem biztos, hogy nem tudom ennek az ellenőrzési hátterét, szóval itt egy ilyen teljes átlagember vagyok, aki azt mondja, hogy nem tudom. Fogalmam sincs. Minden esetre én csak ki akartam hangosítani ezt a gondolkodásmódot is, de nagyon köszönöm. Gábor, köszi neked azt, hogy... Hogyne? Igen, parancsolj, Feri. Ez egy értetendő dolog, amit ez az oltóközpont csinál, ennek semmi köze nincs az ANTS-hez, azt leszámít, hogy a Váci úton van. Csak az ANTS-nek a valamitől oltóközpontja a 100-valahányban volt, ez meg 70-ben van. Ezt rég be kellett volna tiltani, ez egy cashflow gyűjtési mutatvány, nem tudom, hogy ez miért nem történik meg. A gazdasági versenyhivatalnak is, meg a kormányhivatalnak is el kellett volna ellenük keményen járni. Zseniális ötlet 5000 forintot kérni, és azt írni, hogy ha nem esik a hó idén télen, akkor visszaadom az 5000 forintot, aztán vagy visszakérik, vagy nem. Semmi. Nem szabad ezeknek bedőlni, ezeknek az ügyeknek, ez egyszerűen egy aljas reklámtrükk.